Sziasztok! Egy hangyadoboz érkezett hozzám. Hát én azért nevezem hangyadoboznak, mert ugye Mikrotik Ant Box, tehát hangyadoboz, Mikrotik hangyadoboz. A Virelles bolt jó voltából van nálunk ez az eszköz tesztelésen. Ilyen szép nagy doboz, ez egy kültéri Wi-Fi AP, elsősorban pont-multipont kapcsolathoz, ilyen szektor antennával szerelt eszköz, de tulajdonképpen akár használhatod pont-pontra is, ha neked arra szimpatikus. A doboz nehéz és jó nagy, bontsuk ki és nézzünk bele. Ha belepillantunk a dobozba, majdnem így néz ki, én egy picit már belenéztem előtte, mikor megérkezett. Egy short videóban ez látszódott, de alapvetően azért nagyjából így néz ki a doboz. Kapunk némi dokumentációt. Szokás szerint ugye a password most már külön cédulán van rajta, mert már nem a gyári ilyen régi megoldás. Admin van. Hát nézzük meg először a többi dolgot. Kapunk egy ilyen felfogató konzolt, amelyik gyakorlatilag láthatóan ebben az irányban is állítható, gyönyörű szépen még fokok is vannak, meg egy kis mutató, és egy imbusz csavarral lehet ezt megszorítani, illetve ebbe az irányban is állítható, és itt is vették a fáradtságot, hogy szépen rárajzolgassák a fokokat, úgyhogy igazániból itt 30-30, és itt is 30-30 fok irányban el lehet térni, és ahogy nézem, még lehet, hogy önzáró anya is van benne, nem tudom, de úgyse tud egyébként elfordulni a műanyag keret miatt benne az anya. Lehet, hogy nem önzáró, de mindegy, a csavar egyébként szép fényes, jófélének tűnik. Kapunk hozzá egy jó nagy bilincset is, illetve némi csavarokat, tápellátást, és hát itt van maga a jószág, amelyik nem kicsi. Bocsánat, még egy tápfeladó is van előtte. Szóval itt van maga a jószág, amelyik nem kicsi, hanem böszme nagy. Tehát azért, ha megnéztek egy ilyen, nekem nincs kis kezem, tehát ez ilyen férfi tenyér a javából, és gyakorlatilag 2 majdhogy nem kifér, és így széltében is. Tehát ez egy masszív, súlyos jószág, nagyméretű, bele van préselve itt ugye a Mikrotik felirat szokás szerint, ilyen csinosan, és hát így néz ki a hátulja. A felfogatás ugye úgy történik, hogy itt van ez a kis sín, és tulajdonképpen ezzel a sínnel ide becsúsztatod, van a végén egy pöcök, és ez megfogja. Egyébként valami zöreg egy picit a belsejében, lehet, hogy az utazás megviselte, mert nem ott bent a csavar, az biztos. És hát ide fölrakjuk, és a végén ez a kis fül, ez be fog kattanni oda. Nem mondom, hogy könnyen jár, de ez tulajdonképpen előny, így van, be is kattant a végére, és ott van fönt, benyomod a fület, és hát valószínűleg hasonló erővel lefele húzod. Így van, ugyanolyan kitartó munkával tudtam leszedni, mint hogy fölraktam. A doboz egyébként így néz ki, és ezt a csavart kicsavarjuk, ami szintén tekerhető is, plusz a közepében van egy imbusz, akkor belelátunk a belsejébe, nem esik ki, ugye megfogja, a szokásos, és itt is az ajtót megfogja egy kis zár. Picikét közelebb jöttünk, hogy bele tudjunk nézni, ugyanis van benne, hát úgymond némi érdekesség. Először is megtaláljuk ugye a tápcsatlakozót, a reset gombot, megtalálunk benne egy gigabites ethernetet, mindenféle státuszledek itt vannak, van egy földelési lehetőség, és akkor ami talán kevésbé elterjedt megoldás, hogy találunk rajta egyszer egy USB portot, másrészt pedig találunk rajta egy SFP portot, ami ide csak SFP van írva, de hát az SFP ez 1 gigáig működik emlékeim szerint, ami 1 giga fölötti sebességhez ugye az SFP plusz kell, és ez pedig állítólag 2,5 gigás sebességgel is kompatibilis, de majd mindjárt megnézzük az alatlapját az eszköznek, de hát így néz ki ez belekukkantva. Kedveltekért most hoztam egy PoE tápfeladót, hogy a ledeket meg lehessen nézni, hogy villognak, ha ebben a fényben látszódik, azért eléggé süt a nap. A Power egy kék színű led, és utána hát még hangot is ad. Nagyon jó. Még van benne hangszóró is. Csipogás. Elindult. És ha fölcsatogunk a weboldalra, akkor ugye itt látható a jószág, és van róla kép itt felszerelt állapotban csőre is, ami hát nálunk például itt nem nagyon megvalósítható most a teszt elejéig.
De nézzük meg, tehát mik a tudnivalói. Ugye ebben egy 2.4-es meg egy 5 gigás rádió is van, 120 fokos szektorantenna, és hát itt is írják ugye SFP port, a processzor az egy 800 MHz-es IPQ 5010-es, 256 meg a RAM van benne, a storage az, majd mindjárt megnézzük a gyártó oldalán, de az kevesebb, tehát Docker konténert erre nem fogsz telepíteni, de ezeknek nem is ez a célja. És hát ami viszont mindenképpen figyelemre méltó, hogy egyrészt Wi-Fi 6-ot tud, tehát ugye ez ma már azért hát alapvető elvárás, de sokáig tart még a Mikrotiknél is, ez mindenhol így kezdett átjönni, hogy Wi-Fi 6, de nem ezt szerettem volna ebből kihozni, hanem a nyereség, az antenna nyereség, az egy igen-igen tisztességes 15 decibeles nyereség van 5 gigán, és 12 decibeles antenna nyereségünk van 2.4-en. Úgyhogy hát nagy reményekkel vágok neki ennek az eszköznek a tesztelésére. Kíváncsi leszek, hogy hát majd milyen jelszinteket fogunk mérni ott a birtok végén, szokás szerint majd kihajintjuk, kicsit fölfele állítva, hogy hát igyekezzen ugye nem beleverni a földben nagyon a jel magát, nem tudom olyan magasra föltenni itt árbócra, tehát valamennyire biztos, de ez minden eszköznél így van, tehát az itteni eredményeknél valószínűleg máshol jobbat kapsz, bár itt meg kisebb az interferencia más jelekkel, úgyhogy végül is nagyjából hasonlóra lehet számítani, ha mindent összevetünk. A gyártó oldalára tovább mehetünk innen, és akkor itt még láthatunk egy-két adatot. Ugye itt is írják, hogy hát ugye elsősorban ugye ez ilyen pont-multipont kapcsolatra van megálmodva, és hát itt van, tehát jól emlékeztem, a storage az csak 128 mega, tehát azért mondom, hogy erre konténert nem fogsz pakolni. Viszont ugye gyakorlatilag a környezeti adatok az -40-től +70-ig tudnak menni a környezeti hőmérsékleti adatok, tehát még a mostani napsütéses időket is kibírja, a tesztet én nem is ma fogom folytatni, hanem holnap, tehát most még reggel van, és majd holnap reggel lesz teszt, mert 38 fokban nem vagyok hajlandó tesztelni. Passzív hűtése van, és egyébként pedig a bitrátákat itt láthatjuk, tehát 5 GHz-en akár 2400 megabites bitrátánk is lehet, ugye ne tévesszük össze, ez ugye a bitráta, a datarét, nem pedig az átviteli teljesítmény, a ténylegesen megtörténő átviteli teljesítmény. Oké. És ugye itt írják, hogy ugye 2,5 giga supporter SFP-n keresztül, úgyhogy hát nagy reményekkel állunk ez az eszközhöz. Itt láthatóak még ugye a transmit és tehát küldés fogadási adatok antennaérzékenységgel, sebességgel összepárosítva, de ezeket ti magatok is meg tudjátok nézni az oldalon. Ennél sokkal érdekesebb a teszt. Mielőtt azonban tesztelnénk, hát benézünk ide, mutatja, hogy mi az alapértelmezett konfiguráció, most csatlakoztam. Én nagyon nem szeretem ezeket, jobb szeretem az admin, az ember úgyis megváltoztatja, ezeket bepötyögni innen, szemüveg nélkül. Szóval láthatjuk, hogy mik az alapvető beállítások, így hirtelenjében. Egy 20-40-80 MHz csatornaszélesség van beállítva, ugye 5 gigán, 20-40 van beállítva 2.4-en, AXL. Én azt mondom, hogy hagyjuk meg ezt az alapértelmezett konfigurációt. 25 fokos barátságos jó reggelt kívánok mindenkinek. Most következik a teszt napja. Ugye erre az állványra próbálom majd a lehető legmagasabbra kihúzva fölheftölni őt. Picit fölfele irányítva, hogy a domb vonalát kövesse. Ugye a Fresnel zónában hát a lehető legkevesebbet zavarjon be, úgymond a történet, a talaj, lehető legkevesebbet lógjon bele. Ugye hát igazán ezt azért egy jó magas állványra lenne érdemes fölrakni. Ugye a gyári adatokat, ha megnézzük, akkor azt írják, hogy ugye akár 20 kilométeres távolságot is át tud hidalni, ez természetesen akkor igaz, ha minden tökéletes, és a túloldalt ugye egy megfelelő irányítású, tehát megfelelően irányított antenna van fönt, nem egy mobiltelefon, de mi most egy mobiltelefonnal fogjuk kipróbálni. Egy S23-assal megyek, ez egy egész tűrhető wifi-vel rendelkező eszköz, és ilyen 220-30 méter körül, vagy 230 méter körül van a telek, úgyhogy hát ezt a hosszat fogjuk végigjárni, és megnézzük, hogy mit fogunk mérni. De ha egy picike futó pillantást vetünk erre
a Winbox ablakra, akkor azt látjuk, hogy hát a bitrátánk az jelenleg ilyen 866 megabit per szekundum, és ha visszaemlékszünk, azt olvastuk, hogy 2,4 gigát is tud, tehát 2400-at. Hát itt van némi eltérés a kettő között, és bár ugye azt ígértem, hogy nem fogunk ebbe heftölni, hát azért ezt egy picit meg kéne nézni, ez minek köszönhető. Ez annak köszönhető egyébként, bejövök ide a Wi-Fi-be, ez annak köszönhető egyébként, hogyha emlékszünk a konfigurálásnál, akkor mondtam, hogy 20-40-80 MHz. Na, de hát ugye se baj, van itt egy ilyenünk, hogy 160 MHz, 20-40-80-160 MHz, apply, okézzuk le. Nézzük, mi történik. Azon kívül, hogy leszakadtunk, mert ez a laptop is ehhez csatlakozik, de mindjárt visszatér 2.4-en. És azt látjuk 2.4-en, ha visszatértünk, hogy not supported channel. Hát ez ugye kellemetlen. Mit lehet tenni? Hát országot kéne állítani. A következő probléma az ebből fog adódni, mindjárt mutatom, hogyha ezt beállítjuk mondjuk Magyarországra, hogy akkor legyünk így full legálisak, hogy akkor azt mondjuk, hogy Magyarország, hát akkor is itt no supported channel feliratot kapunk, úgyhogy hát ez Magyarországon nem fog működni. Oké, de mi a solution? Hát keressünk egy olyan országot, amivel működik, például az USA-ban ennek nincsenek jogi akadályai, bár egyébként Magyarországon is mennie kéne 160-nak, viszont USA-val gyönyörű szépen megeszi, ez látható. Meg kell várni ugye a DFS csekket. Most minden egyebet autón hagytunk, tehát most tényleg annyi van csak, hogy fixen fölvettük a csatorna szélességet 160-ra, 20-40-80-160-ra, és ugye országot állítottunk. Esetleg még annyit megtehetünk, ha már így is úgy is hozzányúltunk, hogy akkor megváltoztatjuk az 5 gigának az SSID-ját, és akkor így tudni fogjuk, hogy melyik az 5 giga, és akkor külön mérjük, nem azon fog múlni, hogy mikor dob át minket, illetve milyen hatékonysággal dob minket át, úgyhogy így most lett 2 darab Wi-Fi-nk, és akkor 2 különböző SSID-val találjuk meg őket, de akkor most megint történik egy ellenőrzés. Mindjárt nagyon meleg lesz. És most a telefonon megadtam a jelszót, úgyhogy ha jól írtam be, akkor megjelenik a registration fülön, és hát már jobb értékeket látunk, 1200, 1400, 1900, 2,1 giga, íme ott vagyunk, 2,4 ott van már, látjátok, RX rátaként, tehát ennyi picit, hogyha meghajtom, valamit csinálok rajta, akkor valószínűleg ez még följebb is fog talán kúszni a túloldali is, leveszem a hangot, hogy ne zavarjak be. Íme 2.4 sikerült találnom egy ilyen állapotot, most éppen, tehát látjátok, el lehet rajta érni a 2,4 gigás bitrátát. Na, akkor most összepakolom a tesztrendszert, aztán megyünk. Megérkeztünk kintre, szakszerűen rögzítettem 2 celluxal. Hát nem mondom, hogy az évszázad pozícionálása, de azért igyekszem követni az emelkedést. Hát ott fönt a legvége ennek 400 méteren van, ott ilyen majdnem 20 méter a szintkülönbség a kettő között, úgyhogy igyekeztem egy kicsikét követni az ívét a dombnak, és akkor nézzük meg, hogy mire számíthatunk. Hát rögtön már itt az elején. Kezdjük ezzel. Ha már a 2.4-esen maradt ez most a telefon alapból, hát kezdjük először ugye a 2.4-essel, látjuk, hogy itt van egy ilyen mínusz 44 decibeles jelszintünk, 40 MHz-es csatornaszélességünk, így itt már mínusz 41-et mutat. Oké, és akkor nézzük meg, kétfajta tesztelést fogunk alkalmazni. Az egyik a szokásos ePerf szerver, ami bent fut a QNAP NAS-on egy Docker konténerben, megnézzük, hogy vele mit mérünk itt. Ez kicsit érdekesnek tűnik. Mondhatni nagyon kevésnek, mérjünk még egyet, mert én ebben nem hiszek.
Oké. Ne kérdezd, miért ilyen kevés. Nézzük meg az Open Speed Test mit fog mutatni. Kíváncsi vagyok, mert egy picit kevésnek tűnik. Aha, ez már használhatóbb. Egy 114 megabit per szekundumos downloadot, és valamiért nagyon kártyú uploadunk lesz. 15,4. Ez érdekesen hangzik. Oké, menjünk tovább, nézzük meg, mi fog történni. Váltsunk át 5 gigára. Itt az 5 gigás. És akkor nézzük meg, hogy mit látunk 5 gigán. Hát először is látunk egy mínusz 34 decibeles jelszintet. Az látszódik. Az jól kezdődik. Nézzünk egy iPerfet. Na, ezek barátságos értékek. Hogy most a 2.4-jel mi történt, az jó kérdés. Tegnap nem ennyire gyatra értékeket mértem bent a házban. Az ugye nincs is átállítva countryra egyébként, ez gyári értéken van, de látszódik, hogy ez ilyen 800 megabit per szekundum körül van, így, hogy itt állunk 817. Nézzünk egy Open Speed tesztet, és aztán elindulunk fölfelé. Hát az Open Speed teszt is azt mondja, hogy ez itt 900 fölé csúszunk, 900 fölé csúszunk. Gyakorlatilag szinte megvan a vezetékes gigabit 5 gigán. Így van. És uploadban pedig a 764. Szerintem ezek nagyon barátságos értékek, induljunk el fölfelé. Megérkeztünk a féltávhoz kb. 2.4-en vagyunk újból, megnézzük, hogy itt mit mérünk. Egy mínusz 70 decibeles jelszintet mond nekünk. Nézzük meg kíváncsiságképpen, hogy akkor itt most milyen értékeket mérünk. Nem arról van szó, hogy túl kiabálta már ott a vevőjét ennek, és azért volt olyan gyalázatos az eredmény, mert egyszerűen túl magas volt a jelszint neki a telefonnak, és erre van is esély, mert ebben a távolságban már jóval jobb értékeket mérünk, 150 megabitet és társait, tehát elképzelhető, hogy egyszerűen túlüvöltötte a fejét a telefonomnak. Nézzük meg az Open Speed teszttel mit mérünk. Hát a download az gyengébbnek tűnik egy kicsit, mert ott valami 100 valahány megabit volt, 80, de mi azért mindjárt megnézzük, mennyi lesz az upload. Az viszont ott gyalázatos volt emlékeim szerint, úgyhogy igen, valószínűleg erről van szó. Túl nagy volt neki a jelszint. 127 megabit per szekundum. Oké, ez a 2.4. Nézzük meg 5 gigán, váltsunk át 5 gigára. Nézzük meg 5 gigán mit látunk. Először is Wi-Fi mennel egy mínusz 63 decibeles jelszintet kapunk. Oké, 160 MHz csatorna szélesség, az ott látszódik, gyönyörű szépen, és akkor hát kezdjük szokás szerint az iPerf-fel, közben megesznek a szúnyogok, ahelyett, hogy elmennének aludni. Azt a 700-át még itt is 800 megabites sebesség fölött leszünk, ahogy nézem. 853, 816, azért ez szép, ezért ez szép. Nyomjunk egy Open Speed tesztet.
Oké. 800 fölött van az upload ővele is. 890. Oké, menjünk tovább. Itt ér véget a földem. Valahol ott lent van az eszköz. Én azért még szabad szemmel látom. Na, mérjünk itt. A ragyogó napsütésben 2,4 gigán van egy mínusz 74 decibeles jelszintünk. Nem akar az elpusztulni. És nézzük meg akkor először is az iPerf-fel, hogy mit mérünk. Minél messzebb vagyunk, annál jobb értékek lesznek, figyeljetek! Gyakorlatilag egy 179-137, nézzünk ehhez képest egy Open Speed tesztet. Ó, becsuktam, de már elindítottam újból. Hát ez a majdnem 80 megabit itt is meg lesz, meg is van. Hát belenyalt egy pillanatra. 75 az megvan, és uploadban még mindig 120 fölött vagyunk. Bőven fölötte vagyunk. 146. Váltsunk 5 gigára. Az 5 gigára egy picikét itt már nyomorultul csatlakozott föl. Hát itt azt mondja nekünk, hogy ez egy mínusz 83 decibeles jelszint. Egy bő 200 méterre vagyunk, most már 78, hát attól függ éppen, hogy tartom a telefont. Ugye ne felejtsük el, ezek azért már nem körsugárzók, tehát azért itt irányított antennák, fontos, hogy jó legyen a rálátás. Mínusz 80 decibel, mérjünk akkor így fogok most egy mínusz 80 decibelt, nézzünk meg először is egy iPerf-et. Hát 200 fölött lesz, az látszódik. Így van, 244, 209, és nézzünk egy Open Speed tesztet. ...57 mega, meg 200 fölött. ...222. De most hát innentől fogva illegalitásba kell vonulnom, mert az már messze nem az én területem, úgyhogy kicsikét följebb megyünk azért. Hát már majdnem fölértünk a dombtetőre, ott van lent az eszköz, tehát ilyen 300 méteres távolságra biztosan vagyunk. És hát íme, hogy mennyit számít a pontos pozicionálás. Hát 300 méterre vagyunk legalább tőle, és jobban jelszintünk, mint az előbb. Tehát valószínűleg jobban eltaláltuk a lejtést, vagyis hát a dombnak a görbületét. Mínusz 74 decibeles a jelszintünk 5 gigán, úgyhogy azért mondom, hogy azért az ilyen antennákkal óvatosan. Tehát nem ideális a tesztkörülmény hozzá, de a helyzet az, hogy itt jóval messzebb vagyunk, és jóval nagyobb sebességet mérünk. Köszönhetően annak, hogy egyszerűen innen jobb a rálátásunk az eszközre. Egy 428-389, és az Open Speed test pedig azt mondja, hogy itt a download is 200 fölött lesz. Ennyi. Tehát most sikerült valahogy jobban eltalálni az antennának a pozícióját, ahol vagyunk. És a másik irányban is majdnem megvan a 200. Micsoda majdnem megvan a 200? Bazdmeg, majdnem megvan az 500. Sőt, 500 van. Miről beszélek? Azt a kurva élet. Ez nagyon jó cucc. Ez nagyon jó cucc. 512 megabit per szekundum. Bázd meg! Hova menjek még?
El fognak kapni. Még egy kicsit följebb megyek. De ez már innen, hát jó, valószínűleg nem nyúznak meg, de ugye az is a szomszéd háza, ott is a szomszéd van már, tehát még följebb megyek, de ennél följebb nem megyek. Hát az eszköz az ott van lent, ha látjátok, ha nem, akkor is ott van. Itt már nagyon múlik az, hogy van a telefonom, -74 és -78 decibel között mozgolódik. Most -74 az 5G-n, tehát most 5G-n, és itt utoljára megmérjük még egyszer, akkor 2-4-en is, és följebb azért már nem megyek. Látszódik, hogy ez igen jó antennákkal szerelt eszköz. Hát, mit mondjak? A távolsággal egyre javul. 500 megabit, 600, 400, 459, 425. Nézzünk egy OpenSpeed tesztet. ...115 a letöltés, és hát 300-400 fölött lesz a feltöltésünk. De itt tényleg nüanszokon múlik, hogy éppen hogyan sikerül ezt az eszközt beállítani. Úgy tűnik, hogy a rejtést azt sikerült úgy beállítanom, hogy itt fönt jobb a rálátásunk. Ott lent 413. Gigantikus távolságban vagyunk, és 413 megabit per szekundum. Váltsunk át 2.4-re. Hát 2.4-re lehet, hogy itt nem fogunk tudni átváltani, de ott van. Kicsit győzködni kellett róla az eszközt. Nézzük meg, hogy mit látunk. Hát 81-80 decibel. Látjátok? 81, kicsit mozgok. Itt azért már nagyon nem mindegy. Jó, maradjunk ennél a 81 decibelnél. Nézzük meg, hogy itt 2.4-en mit mérünk. De ez azért javarészt már hullagyalázás. Ahhoz képest nagyon szép sebessége, hogy -81 decibeles a jelszintünk. Úgyhogy még csak azt sem mondom, hogy hullagyalázás, visszavonom. 115-81. Nyomva a telefonnal, hát közel 400 méter, legalább 350 biztosan van, mert ugye fönn 400 valamennyi, és már nagyon közel vagyunk. És még 5 gigán is 90 meg lesz. Így van. 100 is, ó! Azt kell mondjam, ez egy jó cucc.